Nyugodtan! Fenn a kezed, Ati, fenn a kezed! Fenn a kezed! Fenn a kezed! Testfej! Testfej, Atika! Üsd meg, üsd meg, üsd meg, azaz! Ne hagyd, üsd meg, ne hagyd ott! Ne hagyd ott, Ati! Gyere ki onnan! Gyere ki onnan! Üsd le! Fenn a kezed! Lépjél be neki! Lépjél be neki, Ati! Szép! Szép, Ati! Bal jobban! A következő pár Várnadi Renátó és Lakatos Heri. Tessék, találjuk a két! Renget pihenni! Fenn a kezed! Hol a kezed? Hol a kezed? Fenn a kezed, Ati! Hol a törülköző? Hát tudom, az meg hát elvette izéket. Húzd meg a véget egy kicsit, Ati! Húzd meg a véget egy kicsit! Dolgozzál többet! Kapsz mindent, csak állj velem szembe, vedd a szádon a levegőt, mindent csinál, csak ide koncentráljál. Ezért nem, ha nem ütsz, akkor létámol. Galjúba, háromba, csosóba. Te támadjál, előkészítem a kézzel, háromokat rámegyek. Megsúlyoztam, ott vagyunk ebben. Figyelj! Legyél nagy levegőt. Most levegőt. Nyugival, levegőt. Azt csinálod meg. Csukba a kéz, amit talál, és nem ész előre. Nem ész előre, az előre, csukba a kéz, hagyd ott. Jó? Megyünk tovább, megyünk. No, maradj itt. Attika nem jobb, mint te. Hé! Ugyanilyen agresszíven! Ilyen agresszíven! Nagyon jó! Ne hagyd ott! Ne hagyd ott, Ati! Ne hagyd ott! Brék rögtön! 10 percre sütheted már! Gyerünk! Érted! Gyerünk tovább! Gyerünk! Ne hagyd ott! Kezed fönt! Fönt a kezed, Ati! Fönt, fordulj meg! Fönn a kezed! Fönn a kezed, Atika! Ahogy megindul, belevered a jobban! Ahogy megindul, belevered a jobban! Gyessék, a balkét talál, mindig oda! Talál a balkét!
Gyerünk! Hatás Tibor! Találba kér! Ne egyet pihenni, gyerünk! Ahogy megindul, elment a jobban. Gyerünk! A bal kér! Találjon a bal kér! Szép! Ott a kér! Hazán! Szép! Éj, gyönyörű! Gyönyörű, Attika, menj a sarokba! Menj a sarokba! Gyönyörű, fiam! Szép volt! Attika! Menj rá! Jó, vége! Vége? Ó, basz. Gyönyörű volt, kisfiam! Gyere, adj egy csokot, gyere! Nagyon ügyes voltál. Na. Szép volt! Gyönyörű volt, kisfiam! Menj oda, köszönj az ellenfél edzőjének, meg mindenkinek! Gyönyörű volt! Add a gumit! Figyelj ide! Gyönyörű volt!